profi világbajnoki meccsének bevonuló zenéjére érkezett a Gárdonyi Géza általános iskola sportcsarnokába Erdély Zsolt. Az európai és világbajnok, olimpiai bronzérmes korábbi boxoló sportágát népszerűsíteni érkezett a településre. A Madárfészek Ökölvívó Akadémia szakmai vezetője nem először járt leveleken, és mint elmondta, igyekszik eleget tenni a hasonló meghívásoknak. Van egyébként úgy éves szinten egy ilyen 8-10 olyan edző, aki rendszeresen visszahív a saját megyébe, vagy a saját városába, a saját esetlegesen településébe, hogy ott tartsak egy ilyen közönségtalálkozót, vagy egy közös edzést a gyerekeknek általános iskolákban, testnevelési óra keretén belül, és ezek általában jól szoktak sikerülni. Mindig van neki foganatja, tehát van egy-két gyerek, aki ilyenkor jelentkezik boxolni, és ott a hosszú távon azért maradnak is meg belőle. Tehát, hogy azt gondolom, hogy ennek nagy jelentősége van jelen pillanatban, hiszen a magyar ökölvívásban tudni kell, hogy a óriási a lemorzsolódás, és az utánpótlással nagyon hadilábon állunk, úgyhogy az utánpótlást most fel kell turbózni. Én meg, mint egy ilyen egyedüli fecske járkálok az országba, és mondom, a felkéréseknek felelek meg, de valójában ezt azért egy programba kéne szedni, és annak alapján kéne járni az iskolákat. A leveleki helyszín nem véletlen, mivel a településen 4 évvel ezelőtt alakult meg a Dávid SC fiók szakosztálya. A helyi gyerekek mellett Magyról, Ófehértóról, Napkorról, Nyírtétről és Vesenyődről is rendszeresen járnak fiatalok az edzésekre. Pontosan a Covid előtt alakultunk meg, félig ment a szakosztály, aztán jött a Covid, be kellett zárnunk, de hál' Istennek a gyerekek kitartottak, és újra tudtuk indítani a Covid után. Most egy olyan 17-20 gyerekkel mennek a folyamatos edzések, vannak hál' Istennek nagyon ügyes gyerekek, versenyzőink. A tavalyi évben az utánpótlás magyar kupán csapatban sikerült elhoznunk az U12-es korosztályban a legjobb csapatnak a járó külön díját. Vannak nagyon ügyes magyar bajnokaink, most április végén készülünk az utánpótlás kupára, és hát reménykedünk, hogy korosztályváltás van, de vannak nagyon ügyes gyerekek, úgyhogy jó reménységgel várjuk az előttünk álló versenyeket. A Dávid SC bunyósai egy bemutatót is tartottak, és közülük néhányan kesztyűzhettek is a világbajnokkal, akinek utána még állnia kellett az autogram kérők és a közös fotóra vágyó gyerekek rohamát is.